leírást, hogy volt ott egy római birodalomban való népösszeírás, volt angyali híradás, jöttek messziről, napkeletről bölcsek. Isten azonban sokkal hamarabb kezdte el szólítani és hívni az ő népét. Mert a mai első gyertyagyújtásra egy egészen régi hívását és szólítását hoztam. Mi a református kalauz szerint az ünnepi igeszakaszt a Zakariás könyvéből olvassuk erre a mai napra, és össze egy igeverset szeretnék olvasni, és ahhoz 3 gondolatot hozzáfűzni. Zakariás könyve 9. fejezetében így hangzik ez a mondat: Örvendj nagyon Sion leánya, újjong Jeruzsálem leánya, királyod érkezett hozzád, aki igaz, diadalmas és alazatos. Kedves testvérek, először az a 3 szó adódott, amit itt a végén felsorol Zakariás, még évszázadi távolságból. Zakariás még nem hallott semmit a római birodalomról, nem hallott semmit Betlehem városában történtekről, nem volt ott a betlehemi mezőn a pásztorok között, napkeleti bölcsekkel sem tájékozó csillagok után. De Isten jelentette ki, hogy ő munkálkodik a népének az örömén. Miért örüljön az ember? A 3 jelző miatt, amiről itt Zakariás említést tett, hogy milyen lesz ez a király, hogy igaz lesz, hogy diadalmas lesz, hogy alázatos lesz. Beszélhetnénk erről is. Azt gondolom, hogy sokkal hamarabb és előrébb kell elkezdeni azt, hogy hogyan is gondolkodjak én Jézusról, mint ezekkel a jelzőkkel kapcsolatosan. 3 kijelentést írtam fel magamnak. Miért örvendjen nagyon az ember Jézus eljövetelének, az adventnek? Először is azért, hogy lássa meg és értse meg, hogy van királya. Vannak vezetőink, vannak előjáróink, vannak, akik törvényben szabályozzák az életünket, vannak, akik rendezik az ország, a város dolgait, de az első renden és legfontosabb ismeret az embernek az, hogy van királyunk. Nem csak a nemzetünk, a népünk történelmének királyai, jeles személyiségek, hanem van egy olyan királyunk, aki ma is úgy szeretné eljárni minden embernek, hogy ti mindannyian az enyémek vagytok. Nem csak a magyarok, nem csak a szlovákok, nem csak európaiak, nem csak afrikaiak, szerte a világon minden ember elé így tud odaállni. Nekünk királyunk van, és tartozunk sokféle módon, sokféle nemzethez, néphez, városhoz, országhoz. Nekünk első renden egy olyan királyunk van, aki ezt az ő királyságát bejelenti felénk. Nekünk van egy királyunk, nem is akármilyen személyiség. Van egy királyunk, aki egészen máshogy oldotta meg a maga uralkodását, és itt talán már ezt a 3 jelzőt nyugodtan lehet mondani. Aki igaz, aki diadalmas, aki alázatos. Nehéz ma a világban ezt a 3 szót együtt hallani. Nehéz ezt a 3 szót egy személyre azonosítani ma a világban. Ezért különleges a mi királyunk, mert rá viszont mindez a 3 érvényes. Igazából ragaszkodnánk mi mind a 3-hoz. Legyen mindenki igaz. Legyenek a vezetőink diadalmasak. Persze, hát ezt szeretné az ember, hogy fölnézhetne mindig mindenkire, aki előtte jár. És legyen alázatos. A politikában ezt hogy lehet megvalósítani, azt nem kezdem el, mert nagyon nehéz dióban Magyarországon, de máshol is. Viszont a mi királyunk ilyen. És ahhoz képest, hogy ez a király ilyen, és ez a második gondolat, ez a király közeledik hozzánk. A királytól nem szoktuk meg, hogy közelít az alattvalóhoz. Az alattvaló közelítsen nem is akármilyen módon a királyhoz. Hajbókoljon, jelentkezzen be, próbálkozzon, járja körbe, gyújtson be kérvényt, és majd egyszer talán eljuthat a királyig. Talán egyszer, ha a méltóztat fogad. Főleg, hogyha ez az úr tényleg valóban valami nagyon magas és nagyon komoly pozícióban lévő úr, király, egy egyszerű földi halandónak lehetetlen hozzájutni. Nagyon-nagyon körülményes. A mi királyunk jön hozzá. Nem azt mondja, hogy te majd juss el valahogy hozzám, mász fel az egek magasságáig, csinálj emberfeletti dolgot, hogy megismerj engem. Istent emberi erőből elérni nem lehet. Ami emberi erőből elérhető, az nem nevezhető Istennek.
Ő kell, hogy úgy döntsön, hogy eljön hozzánk, hogy megkeresi az embert, hogy lejön ide. Olyan királyunk van, aki nem azt mondja, hogy majd magad jól meggyötörve és minden testmért összeszedve egyszer csak eljuthatsz hozzám, mert én jövök hozzá. Ezért különleges, ami ő. És harmadik gondolat, már ez lenne, ez a mi királyunk minden képzeletünket felülmúlja. Már ezzel a mozdulatával is, hogy ő jön, de minden más dolgával. Mert ő úgy valósítja meg az uralmát, ő maga mondta ezt. Én nem azért jöttem, hogy az emberek nekem szolgálnak, hanem hogy én szolgáljak. Ő nem azért jött, hogy az alattvalóit harcba küldje, és majd ott a maga országának épüléséért katonaként hagyja elpusztulni, kizsákmányolja tőlük, adót szedjen, és majd abból jól megéljen a király, és fényes udvartartása legyen. Ez a mi királyunk minden képzeletet felülmúl. Azt mondja, hogy ő jön szolgálni, meg is mosta legegyszerűbb halászembernek is a lábát, még az őt elárulónak is a lábát. Ő jön szolgálni, és az életét adja oda az övért. Nem azt mondja, hogy ti halljatok meg, én értem, mert akkor jó alattvalók vagy. Nem azt mondja, hogy én adom az életemet váltságul sokakért, te érted is. Ezért különleges a mi királyunk. Ezért múl felől minden más elképzelést, amit királyról és királyokról tartunk. És ezért lehet örömmel várni. Ezért mondja Zakariás, ez egyéb támadó még örömmel. Örvendeztem. Tehát hálával, király jön hozzá. Király keres téged, arra miatt csak tisztelt, hogy egészen közel hozzá. Adventi várakozás, megszűsen Jézus eljön. Ezért lehet örömmel a mi számunkra, ezért várakozat mindenki, hogy várjátok ezt a király Krisztust. Ezt a király Krisztus, aki így jön, hozzánk is és kértünk is. És mindezt hozza neked is és nekem is. És ezért lehet örömteli az ünnep, és ezért lehet igazi a karácsony, mert mi hozzánk egy ilyen úr jön, és személyesen téged és engem keres. És nem akarja elmulasztani ezt a találkozást. Legyünk készen arra. És várjuk örömmel azt, hogy ő jön felénk, ő jön hozzá. Egy rövid imádságban csendesedjünk.